Szeretettel köszöntöm a médiumok és a sajtó képviselőit, a nemzetközi sajtótájékoztatónkat megnyitom. Ladies and gentlemen, I would like to extend a warm welcome to representatives of the media and the press, and I hereby open our press conference today. Bemutatom a sajtótájékoztató résztvevőit. Let me introduce the members of this press conference. Mindenekelőtt Csizmadia László, a Civil Együttműködési Tanácskozás elnöke. First of all, Mr. László Csizmadia, President of the Civil Alliance Conference. Mészáros László, a Magyar Polgári Együttműködés Egyesület ügyvezető elnöke. Mr. László Mészáros, President of the Association for Hungarian Civil Cooperation. Dr. Szutászki Konrád, a Magyarországi Lengyelség Múzeum és Levéltára igazgatóját. Dr. Konrad Sutarski, the Director of the Museum and Archives of Poles Living in Hungary. És végül, de nem utolsó sorban Huszár László, a Civil Együttműködési Tanácskozás elnökségi tagját. And last but not least, felvidéki magyarok member of the Presidium of the Civil Cooperation Conference. Egyben a határon túli magyarok nevében a felvidéki magyarság képviselőjét. And at the same time representing the Hungarians living in Slovakia. És bemutatom a tolmácsunkat, Kajtár Alex urat. And I introduce our interpreter, Alex Kajtár. Elsőként felkérem Csizmadia László urat, hogy tartsa meg beszédét, hozzászólását. And now I would like to give the floor to Mr. László Csizmadia to give his speech. Köszönöm szépen a lehetőséget, tisztelettel köszöntöm a megjelent hölgyeket, urakat, a médiumok képviselőit és a sajtó képviselőit. Mielőtt bejelenteném azt a kezdeményezésünket, amely a jelen sajtótájékoztató összehívására adott okot, engedjék meg, hogy néhány gondolatot előre bocsássak. A Civil Együttműködési Tanácskozás, azaz a Kárpát-medencei civil háló ma Európa talán legnagyobb civil szerveződése. Több mint 400 ernyőszervezetet egyesít, és több 100 000 támogató csatlakozott hozzá. 8 közép-európai ország, valamint az egész világ diaszporájában élő magyarjainak többségi véleményét közvetíti. Magyarország és a Kárpát-medence magyarjainak legfőbb üzenete most az, hogy tántoríthatatlanul hiszünk a nemzetek közös Európájának eszméjében, és az Európai Unióban látjuk hazánk és jövőnk zálogát. 2012. január 21-én a magyar civil társadalom békemenete 400 000-es tömeggel demonstrálta nem szűnő bizalmát a nemzeti érdekeket szolgáló kormányunk iránt. A csendes felvonulás célja a gondolatébresztés volt. Nem szabad hagynunk, hogy az unió vezető szerveit félrevezessék a 2010-ben megbukott pártok hataloméhes képviselői és támogatóik, akik nemzetközi szinten igaztalanul vádaskodnak saját hazájuk ellen. Mai kezdeményezésünk az összefogás és Európa iránti elkötelezettségünket bizonyítja. A Kárpát-medencében szülőföldjükön élő honfitársaink az elmúlt közel 100 évben fájó szívvel viselték elszakítottságukat saját nemzetüktől. Az unió nagy ajándéka, hogy a határok szabadon átjárhatók, így mindennapossá vált az aktív nemzettársaink közös személyi és személyes érintkezése. Közös hazánk Európa is a civil polgárok eddig soha nem látott együttműködését igényli, Európában eljött az összefogás ideje. Thank you very much for this opportunity. I would also like to welcome the representatives of the press and the media. Ladies and gentlemen, before announcing our initiative that serves as the reason for summoning today's press conference, please let me share a few thoughts in advance. The Civil Cooperation Conference, which is the civil network of the Carpathian Basin, may be the largest civil organization in Europe. It unites over 400 umbrella organizations, and it has been joined by several hundreds of thousands of supporters. It represents the opinion of Hungarians living in 8 countries in Central Eastern Europe, as well as in the diaspora all over the world. The most important message of the Hungarians of Hungary and the Carpathian Basin is that we undoubtedly believe in the idea of a common Europe of nations
and we look at the European Union as the token of our future, of our nation. On the 21st of January 2012, the Peace March of the Hungarian civil society demonstrated with a crowd of 400,000 people its unabating trust in the government serving the nation's interest. The goal of the peaceful demonstration was to provoke thoughts. We must not let the leading bodies of the Union be misled by the representatives and supporters of the parties that failed the election in 2010, but who are still hungry for power and keep denouncing their own country wrongfully on the international level. Our initiative today proves our commitment to cooperation and to Europe. Our fellow countrymen living in the Carpathian Basin in their own homelands had to live with bitter hearts being torn apart from their own nation over the last nearly 100 years. The great gift of the Union is that the borders can be freely crossed now, which has enabled personal contacts of the fellow members of our nation to be an everyday routine. Our common home, Europe, also requires an unprecedented cooperation of the civil society. It is time for cooperation also on the European level. A világ, és benne Európa jelenlegi társadalmi és gazdasági tartópillérei recsegnek, ropognak. Az Európai Unió megújításra szorul. Szerkezeti változások egész sorát kell megvalósítani a megmaradás érdekében. A legsúlyosabb gond az, hogy a spekulációs tőke az elmúlt néhány évben fokozatosan uralma alá vonta demokratikus módon megválasztott hatalmi rendszereket és kormányokat. Ezzel szemben megújult erővel vissza kell állítani a hatalmat legitimáló nép, a választópolgárok tekintélyét, és biztosítani kell a képviseleti demokrácia igaz érvényesülését. Működésbe kell hozni a civil kontrollt, és a nemzetükért, valamint a közjóért szolgálatot vállaló kormányoknak a társadalommal közösen kell szilárd, uralmi struktúrát kialakítaniuk. Biztosak vagyunk abban, hogy Európa polgárai hasonlóan gondolkodnak, és támogatják a munka alapú társadalmat. The current social and economic pillars of the world, including Europe, are cracking. The European Union needs renewal. A range of structural changes is necessary for the sake of survival. The gravest problem is that the speculative capital has gradually subdued the democratically elected power systems and governments over the recent years. Opposing that, the prestige of the people, of the voting citizens legitimizing the authority must be reinstated with renewed power, and the prevalence of representative democracy must be ensured. Civil control must be put into operation, and the governments serving their nation and the common good must create, together with society, a solid power structure. We are sure that the citizens of Europe think along similar lines, and they support work-based society. A magyarság tisztában van kis létszámával és Európán belüli súlyával. De ez nem zárja ki, hogy Európa jobb jövőjéért példát mutassunk a kormány és az emberek összefogásában. És mint a kovász a kenyérben, ezzel járuljunk hozzá Európa megújulásához. Támaszkodjunk az öreg kontinens kincseire, vegyük elő és poroljuk le a hagyományos értékeinket. Kerüljön ismét méltó helyére a család, a nemzet, a hűség, a hit és a szeretet összetartó ereje. Így lehet munkánk gyümölcse a jó élet, a biztonság, a rend, az igazság és a szabadság. A Patrióta Európa mozgalmat e célok elérése érdekében indítjuk útjára.
Felkérjük Magyarország és Európa nemzethű polgárait a csatlakozásra. Kérjük a közös célért végzett cselekvő munka mellett szimpátiájukat fejezzék ki azzal is, hogy a mozgalom jelképét, a sokszínű, de mégis egységes virágot vagy virágcsokrot kitűzik ruhájukra. Egy ilyen változatot meg is mutatok önöknek. Szabadítsuk meg Európát, a közös hazánkat, a nemzeti közösségeket igaztalanul érő nacionalizmus vágya alól. Hungarians are aware of their small numbers and their weight within Europe, but that doesn't exclude setting an example in the cooperation of the government and the people for a better future of Europe, and contributing like leaven in the bread to the renewal of Europe. Let's rely on the treasures of the old continent. Let's take out and dust off our traditional values. The cementing force of the family, the nation, loyalty, faith, and love should get back to its worthy place. This is how good life, security, order, justice, and freedom can become the fruits of our labor. These are the objectives we aim to achieve by launching the Patriotic Europe movement. We call upon the citizens of Hungary and Europe who are faithful to their nation to join us. We ask them to express their sympathy besides their active work in order to achieve the common goal, also by pinning the symbol of our movement, a colorful yet unified flower or bunch of flowers, on their clothes. Let's free Europe, our common homeland, from the accusations of nationalism wrongfully denouncing the national communities. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, még két dolgot szeretnék megemlíteni. Az egyik, hogy a Patrióta Európa mozgalom ötlete Mészáros László úrtól származik, aki most bővebben ki fogja fejteni a mozgalomnak a jelentőségét. Másrészt pedig, bár ott a hátsó sorokban ül, szeretném idehívni Friss Tamás urat, aki nagykövete lesz a magyar civilségnek az Európai Parlamentbe, ahol egy meghallgatás szervezett a liberális frakció, annak érdekében, hogy a magyar helyzetről a parlament megfelelő információkat kapjon. Én úgy érzem, hogy Tamás ragyogóan fogja képviselni a magyar civileknek a többségi táborát. Tamás, hogy legyen erőd, azért átadok neked egy ilyen jelképes virágcsokrot, és arra kérünk téged, hogy ott hivatalosan is jelents be mindenféleképpen a mozgalom elindítását. Köszönöm, sok sikert ehhez. Ladies and gentlemen, I would like to add two more things. First of all, the idea of the Patriotic Europe movement originated from László Mészáros, and he's going to be the next speaker, so he's going to talk more about this in detail. And I would like to mention Kicsit elrébb jövök, mert nem jó helyen van lába. sitting in the back now, Mr. Tamás Friss, who will be the ambassador of the Hungarian civil society and civilians in the European Parliament. Hearing has been organized by the Liberal group of the European Parliament because they would like to be informed about the Hungarian situation, and I am convinced that Tamás is going to represent Hungary and Hungarian civil society very well. And now I would like to give him a bunch of flower, or a symbol of a bunch of flower, and I would like to ask him to announce the launching of this movement. Köszönöm Csizmadi László úrnak, és most felkérném Mészáros Lászlót, hogy ismertesse a Patrióta Európa mozgalomnak a alapszabályát vezetését. Thank you, Mr. Csizmadia, and now I would like to give the floor to Mr. László Mészáros to talk about the Patriotic Europe movement. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, én is köszöntöm Önöket. A csodálatos január 21-i békemenetünk transzparensein számos szellemes és sok-sok mély tartalmat hordozó feliratot olvashattunk. Nekem a legkifejezőbb a következő volt. Orbán Viktor kiállt értünk, kiállt a nemzetért. Mi kiállunk Orbán Viktorért, kiállunk a hazánkért. Ez a mondat testesíti meg érzékletesen a mai magyar közhangulatot, a társadalom túlnyomó többségének a lelkületét.
Thank you very much. Ladies and gentlemen, I would like to welcome everyone as well. To me, the most witty and substantial words that we could read on the transference of the wonderful Peace March on the 21st of January was the following. Viktor Orbán has stood up for us, has stood up for our nation. We are standing up for Viktor Orbán, for our country. This sentence for me materializes perceptibly the popular Hungarian sentiments today and the disposition of the vast majority of society. 2010 tavaszára szinte reménytelen gazdasági, erkölcsi romlásba sodort nemzetünk, mint egy ösztönös reakcióval kétharmados felhatalmazást adott az új vezetésnek, személyesen Orbán Viktornak. Elvártuk, hogy a velejéig korrupt, széteső félben lévő posztkommunista féldemokrácián túllépve új alkotmányon és törvényeken alapuló valódi polgári demokrácia jöjjön létre országunkban. By the spring of 2010, Hungarian society was living in a hopeless economic and moral situation. And as an instinctive reaction to that, people gave a two-third empowerment, a two-third majority to the new leadership and personally to Viktor Orbán. We expected that the corrupt to the core, falling apart, post-communist half democracy should be abolished and a new, true civil democracy built upon a new constitution and new laws should be created. Persze ezt a volt állampárthoz kötődő erők nem nézték jó szemmel, és fellármázták először külhoni elvtársaikat, érdektársaikat, majd a félvilágot. Képtelenebbnél képtelenebb valótlanságokkal vádolták meg a mélyen demokratikus beállítottságú magyar vezetőket és Magyarországot. Azt a magyar társadalmat, amely kétharmados felhatalmazást adott a polgári erőknek a változások levezénylésére. Of course, the powers linked to the past state party didn't like this, and they alarmed their international comrades and associates, and then afterward. They gave absurd and ridiculous, untrue accusations about the deeply democratic Hungarian leaders and Hungary itself. It was against Hungarian society, which gave a two-third empowerment to the civic powers to manage the changes. Mint ismeretes, Orbán miniszterelnök az Európai Parlament előtt határozottan kiállt érdekeink mellett, és határozottan kiállt Magyarország mellett, visszautasítva a rágalmakat, az igaztalan vádakat. Azon a bizonyos transzparensen a mondat első fele ezt a helyzetet fejezte ki tömören. Orbán kiállt értünk, kiállt a nemzetért. A mondat második fele maga volt a békemenet üzenete. Mi kiáltunk Orbán Viktorért, kiállunk érdekeinkért, a hazánkért. As it is well known, Prime Minister Orbán represented and stood up for the interests of Hungary very firmly in front of the European Parliament. He stood up for the interests of Hungary and he rejected the slanders and the false accusations. That certain transparency which I mentioned, the first half of the sentence summarized this situation. Orbán has stood up for us, for the nation. The second half of the sentence is the message of the Peace March itself. We are standing up for Viktor Orbán and we are standing up for our country. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Mély meggyőződésem, hogy értékeink védelme, érdekeink érvényesítése nem lehet egyszemélyes feladat. Az állami vezetőknek saját partnereikkel, más államok vezetőivel kell megvívniuk mindennapos küzdelmeiket, velük kell tárgyalniuk, megegyezniük az adott kérdésekben. És ha kell, velük szemben kell megvédeniük saját érdekeinket.
Ladies and gentlemen, I am deeply convinced that protecting our values and enforcing our interests cannot be the task for one man. The leaders of the government, the leaders of the country, have to fight their battles with their own partners, that's the leaders of other nations, and they have to talk with them and come to agreements with them. And if they have to, they also have to defend our interests against them. Azonban a magyar társadalomra, a nemzetre is fontos szerep hárul ebben az érdekérvényesítő munkában. Feladatunk céljaiban azonos az állami feladatokkal, de merőben más jellegű. A társadalomnak, a nemzetnek, a civil szervezeteink keresztül kell hangot adni a értékeink, érdekeink védelmében. Így módon világossá téve mind a belföldi szereplők, mind más nemzetek számára céljainkat, akaratunkat. However, Hungarian society, the nation, also plays an important role in this enforcement of our interests. Our goals are the same as the state's goals, but we have tasks of different nature. The society, the nation, has to raise its voice through the civil organizations, the NGOs, in order to protect our interests. Thus, we have to make it clear both to the domestic stakeholders and also to the international community what our goals and our will are. Tehát a határozott civil akaratnyilvánítás legalább olyan fontos eleme céljaink elérésének, mint a jó állami érdekérvényesítési munka. Ilyen civil akarat megnyilvánulás, kiállás volt a békemenet is. És a mai rendezvényünk is egy ilyen újabb civil kiállásról szól. Szervezetünk a Magyar Polgári Együttműködés Egyesület kezdeményezésére a Civil Összefogás Fórummal és a Civil Egyeztetési Tanáccsal közösen útjára